Üdvözlök mindenkit, Necrocrim vagyok, ja, jöjjön egy kis Battlefield egy kibeszélő. Mivel, hogy ugye megjött az új frissítés a Battlefieldre, és most már talán kapunk egy kész játékot végre, Battlefield 2.0, vagy egyeseknek 1.0, mert ugye most össze, hogy kidobták ezt a patchet, egy csomó-csomó minden változott a Battlefield-del kapcsolatban, és nagyban alakítja a játékélményünket, és a játéktudásunkat is úgy gondolom, egy csomó fegyverrel fel lett pecselve, aki kíváncsi rá, hogy melyek azok a fegyverek, az nézzen utána, mert én nem néztem az összesnek utána, amit nagyjából tudok az, hogy a PDV-k nagyon jól fel lettek húzva, a szórások kisebbre lett véve, így egyszerűen gyakorlatilag ledarálják az embert egy ilyen close quarters meccsen, úgyhogy nagyon most már például, aki mondjuk folyton mediká volt egy operation locker pályán, az annak ajánlatos például kipróbálni egy PDV-t is, mert lehet, hogy meglepő élményekben lesz része, úgyhogy én most tesztelgettem őket, és nagyon-nagyon durván adják, hogy őszinte legyek. A másik egy-két asszolt fegyver is lett patchelve, például a hátul töltősek nagy része az lett patchelve, hogy az F2000 is kapott egy nagyobb átalakítást, most már a legkevésbé rángató fegyverré lépett elő, eddig se rángatott nagyon, de most már végképp például a FAMAS-nak a golyószórását lecsökkentették egy százasra, most már sokkal jobban lehet kezelni, már nincs akkor a kilengés és a lövés közben, szóval rengeteg-rengeteg fegyveren kell újra gyakorlatilag végigmenni, hogy az ember meglássa, hogy mit változtattak a fegyveren, és lehet érdemes kipróbálni a rég utált fegyvert is, mert most már lehet, hogy éppességgel jól fog működni, de miket változtattak még ezek a Battlefield-esek, és hamarosan rátérek arra, hogy én mit gondolok, hogy miben változtatja meg ez a játékosok szokásait, vetve a mi játék élményünket, ez az új patch, aztán kíváncsi vagyok, hogy ti ezt hogy látjátok, vagy hogy érzitek, hogy ez változott gyakorlatilag. Ugye fő patch-ek közé jött az, hogy a mozgást egy kicsit javították, most már lekopizták, hogy úgy mondjam, a Battlefield 3-os mozgást, tehát elég a Battlefield most már a Battlefield 3-os mozgást imitálja, úgyhogy gyakorlatilag egy kicsit jobban éred el például a futás közben a maximális sebességed, és gyorsabban tudsz reagálni dolgokra. Ugye bejött a High Frequency Network Update, ezt hogy fordítsam magyarra. Szóval gyakorlatilag most már magasabb hercen fut a játék, egy kicsit jobban reagál mindenre, ugye a netkódot javították megint csak, ugye ez régen egy nem létező fogalom volt ez a netkód, és mostanra már létező fogalommá vált, és ezen is javítottak, és most már azt hazudják nekünk, vagyis hát azt mondják nekünk, hogy a Battlefield 4 története során ez a legjobban reagáló Battlefield, mert hogy már olyan javításokat csináltak erre a bizonyos netkódra. Visszahozták a klasszik módot. A klasszik mód, akit részletében érdekel, az nézzen bele, aki nem tudja, hogy ami a klasszik mód. Lényegében annyi, hogy egy-két szabály változik játék közben, és ezáltal nehezítik meg egy kicsit a játékot azoknak, akik több, vagyis nehezebb játékra szeretnének menni. Battlefield 2-ben lehetett elérni ezt a klasszik módot, úgyhogy ha jól tudom, még Battlefield 3-ban is benne volt. Nos, továbbá ugye változtattak a különböző játékbeállításokon, most már ugye beállítottad azt, hogy elhalványuljanak a társaidnak a neve, a minimapot nagyobbra tudod venni, több teret tudsz látni, és egy csomó vizuális opciót tudsz állítani magadnak, hogy egyszerűen kényelmesebbé tedd, és átláthatóbbá neked a számodra a játékot, úgyhogy szerintem ez az egyik legjobb dolog, amit berakhattak a játékba, hogy egyszerűen úgy testre szabhatom a képernyőt, hogy amit látok rajta, az információ mennyiséget, ami nekem tökéletesen megfelel. No, de ugye itt van nekünk ez a nagy probléma, hogy hát nem probléma igazából, azt hiszem, hogy egy jó dolog végül is, nem, illetve szerintem lehet, hogy megosztja a népet, nem tudom, olyan bizonytalan vagyok ezzel kapcsolatban. Ugye minden fegyver gyakorlatilag, majdnem minden fegyver egy ponttal kevesebbet sebez. Ami annyit tesz, hogy összességében egy golyóval több kell ahhoz, hogy ő él, kivéve, hogyha a headshotot adsz gyakorlatilag. És mire szolgál ez? Ugye sokat panaszkodtak a nagyon pro gamerek állítólag, hogy a kevésbé prók, vagyis hát a nagyon noob fegyverekkel, ha létezik ilyen Battlefieldben,
A játékosok nagyon könnyű ölni, és hogy ez így nem igazán fair dolog. Ezért vették, és ezért csinálták ezt, mert ez gyakorlatilag egy kicsit külön választja az úgynevezett skill tudás közti különbséget, és gyakorlatilag ki jön ebből, hogy ki a tapasztaltabb játékos. És hogy őszinteljek veletek, azt hiszem, hogy van benne igazság. Tehát mindent a két oldalra el fogunk megvizsgálni, mert ugye, és valóban szétválaszt valamit, hogy őszinte legyek, mert hogyha a másik oldalról nézem egy kicsit a dolgot, tehát hogyha téged lőnek, akkor több időd van reagálni. Szóval, hogyha mondjuk egy tapasztaltabb játékos vagy, aki azonnal reagál a lövés, és tudja, hogy menedéket kell keresni, akkor gyakorlatilag gyorsabban tudsz reagálni, és még van időd elmenekülni és választ adni arra bizonyos bejövő lövésekre. Úgyhogy számomra ez egy nagyon tetszetős dolog, hogy őszinte legyek, és persze az kevésbé tetszetős, hogy egy golyóval több kell ahhoz, hogy öljek, de egy nagyon tetszetős dolog az, hogy több időm van reagálni a dolgokra, még esetleg el tudok bújni, vagy vissza is tudok lőni. Úgyhogy ilyen téren azért át tudja változtatni a dolgokat. Miben nehezül meg a téma itt ebben az esetben? Gyakorlatilag, mivel több golyó kell azért, hogy őjél, nagyon fog számítani az, hogy mennyire fogsz tudni célozni. És hol van még a trükk? Ugye most már láthatjátok, hogy a red dot sight-oknál azért nem mozog maga az a kis piros vonalacska vagy pötty, ami ott van a red dot sight-otok, egy helyben van, viszont a fegyverszórás még mindig megvan, tehát a golyószórás még mindig megvan, nem olyan nagy mértékben, mint ami volt, mert azon is javítottak nagyon sok fegyverét, de megvan, ezért ügyelned kell arra, hogy még mindig hogyan lősz, illetve hogy bizonyos távolságokra mennyire darálod az ellenfelet. Úgyhogy valóban most már a fegyvercsatákat bizony izgalmasra csinálták meg. Ezáltal egyébként újra lehetőséget adtak olyan fegyvereknek, amikkel eddig nem lehetett annyira játszani, ami egy jó dolog. És én ahogy észrevettem, rengeteg fegyver emiatt a patch miatt sokkal jobb lett, mint ami már eleve is volt. Tehát voltak jó fegyverek, amik sokkal, de sokkal jobbak lettek. Úgyhogy valahol én úgy gondolom, van egy hátulütője is a dolognak, szóval nem biztos, hogy minden gondot megold, de úgy gondolom, hogy a tapasztaltabb játékosoknak egy több esélye van arra, hogy még jobbak legyenek, mint amik vannak. Szóval itt jön a kérdés, hogy téged hogy érintett ez a patch dolog, tehát neked tetszik, vagy nem tetszik, hogy most már a fegyverek így reagálnak a dolgokra, tehát hogy egy ponttal kevesebbet kell például sebezni. Nos, miről akartam még itt beszélni? Hát azt hiszem nagyjából ennyi, tehát nagyjából így kimerülnek a dolgok ezzel a patch-sel kapcsolatban, de mégis jelentősen változott a játék, úgyhogy mondjuk aki régóta nem Battlefield 4000-et, annak most ajánlatos egy kicsit visszamenni. Ne lepődjön meg, nem a régi. Úgy gondolom, hogy azért bizonyos játékosoknak ez a Battlefield nehezebb lesz, és bizonyos játékosoknak könnyebb lesz, és lesz fordítva is. Szóval jó, tényleg jó lett most ez a Battlefield, és most már érdemes így végre egy év után, hogy a nyakunkon van a Hardline, nem, persze az nem ugyanaz lesz a két Battlefield, ez tény és való, végre sikerült kijavítani annyira a játékot, hogy tényleg élvezhető legyen az a bizonyos játékmenet. Annyit még mondjuk én hozzátennék, hogy a Level Strike mapokról igazán kivehetnék az AC-kat, nem tudom, ezzel egyetértetek-e, vagyis az AC-130-ra gondolok, úgyhogy ja. Ennyi lett volna, kíváncsiak a véleményetekre, ti hogy látjátok ezt az új patch dolgot. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!